majdnem felálltál. Hoppá! Ne bánj szegény fát! Pater, Pater kinyír! Pater ki fog nyírni. Hé! Ezt igazából le kell szedni róla. Ennek a műveletnek mi a neve? Tudod, jó, de hozd már meg velem. Nem azt mondta, én nem tudom. Ja, én nem tudok? Azt hittem én ezt tudom. Vigyázz, Tehát te mit csinálsz? De ne csináld, mert az Pater kinyír, basszus. Pater most fog kinyírni. Milyen jó nyaklántot, honnan van? Dicsek. Én már csomósolom nekik. Már idén legalább. De szerintem ezt nem kéne. Most tök Nem lehet. Hallod, More? Hagyd abba, légy szíves! Ne, hagyd abba. Hadd ide. Na, álljál fel, menj haza. Hú, mi van a zsebet? Mi vagyunk a Pater új emberei. Nem mondd, hogy 6 lövetű. 6-an vagyunk. Ne. Hadd ide, hadd ide. De hallod, letéped! Azokat elvihetett haza. Tiéd le. Hát neked annak már úgyis mindegy. Én azt tudom, hogy mit. Ne törd le, légy, nem tudod. Szabad. Bújtak ugye? De most megadom, menjünk hozzá. Hozzávisz egy kapálni Pater kell. meg fog dicsérni, ilyen sokat dolgoztál neki. Én az biztos. Én az biztos. Sanyi. Engedd el, most már meg mindegy. De ne. Ne. Ne! Tök mindegy, van De, vissza kettő. bazd meg! Normális vagy? Rossz voltál. Nem igaz. Ezt így kell? Most örülsz? A nagyok ezt így Ez szokták? nem gaz volt, hanem kisfa. Na, gyere, menjünk haza. Mondd. Miért? Mert itt leszoktuk válni, Igen? és beoltjuk. Igen? Nem is rád oltó. De ez már úgy látom be volt oltva. Igen. Kétszer volt. Az én is értek hozzá, látod? Ott már be volt oltva. Ne szedd, bazd meg. Az meg Csári, te is be vagy oltva. Kitört egy fa, barackfa. Túl sok rajta barack. Azt hinni. Le fogjuk szállni. Miért nem ez alatt feküdt? Na, Csádi, Csádi, állj föl. már otthon az Picsu! asszony. Rossz volt az asszony, azt mondja, huncotkodni akar veled. Huncsokodni akar. Lemő! Észre, ne nézd rám! Büdös kis buzi. Most hogy zsidó. De legaz hogy állj fel! Hallod, szívjuk a Patert. Álljál fel, azt menjél haza. Kacsincs a kamerába, úgy. Még egy. Ide is kacsincs egyet. Felkacsintás, ide, fel. Holnap autogramért járnak ám hozzá, hogy legyen náltól. Recsanyúzódja. Szólok Paternak. És akkor mi lesz? Mit mondasz, hogy bebasztál, aztán letörted a fát? YouTube király lesz? Azt mondod, hogy hazamész, beírod v.youtube.com. De hova? Kommenzik képtelen. Kommenz írtam. Igen. Ott van. Hagyd már végen a fát. Charlie és a pálya. Kommenzik. Jó van már, ilyen képet volt. Rátugat, mint a pózolnátok. No problem. No Csinálj problem. Hozott. Álljál föl, hallod? Megazolj már. Megadom magam. Igen, akkor állj Most föl. ásod a barikádot? Lássad magad? Mint a kutyák, fekvőhelyet csinál. No. Várj, No. messze van még a kijárat. Charlie, indulj el, légy szíves. Gyere, megyünk, haza. Hova? Haza! Ne hozzám! De nem megyünk sehova. Mert Gocska. Pater ki fog nyírni. Várj. De rúgd is picsán.
Hozzá picsán fog rúgni. Hallod, menjél haza. Mutatát kódot. Putain tag. Mi? Tág az atyád, vagy mi van veled? Megúsztam tett kódot. Tág a picsád, mi? De most Nem látod, hogy szűk. Most kézzel kapálsz, he? Nem éve. Káka Hány belé. éve? Ha mivel, te hülye? Látszik, nem beszélgettél még butok bele, vagy beteg emberekkel. Ez a káka belé. Még ebbe is lehet. Nem beteg, csak részeg. De Sanyi, menjél haza. No. No. No pakadj. Oké, indulunk. Csak így tovább. De azt elhagytad. Tudod, hol van még nagygaz? Ott arra. Pater azt mondta, kikőgaz. Nem kész nekik borackodni? Vedd el. Ne jöjjön. Kurva. Magad köp ki, nem áll megfulladt a szorulásokhoz. Finom? Hallod, ha megküldték szövetségét, de jó lenne, hogy így fújják a földet, tudod. Csinálj vagy! Kassíts bele!